És indul. Most csattant jól. Üdvözöllek ismét itt a YouTube csatornámon, a Vizuális Tökéletlenségek csatornáján, és újra megköszönöm az eddigi követéseimet, az eddigi lájkokat, az eddigi feltett kérdéseket vagy kommenteteket, és a mai adás, a mai vételezés az igazából nem egy prompterről futó adás lesz, nem egy prompterről futó videó lesz, hanem kaptam tőletek egy jó pár kérdést, ki is nyomtattam őket, és igyekszem ezeket érinteni, ezekre válaszolni, hogy nektek is segítséget nyújtsak, hogyha el akartok indulni ezen az úton. Tehát nincsen különösebben egy címe, hanem Q&A session, egy kérdez-felelek szesszió lesz a mai videó tartalma. Az első kérdés, felolvasom. Milyen kihívást jelent a fotózásról a YouTube videótartalmak készítésére való áttérés a kreatív folyamatodban? Hát fotográfiáról áttérni YouTube tartalom készítésére bizony-bizony ütközünk egy pár akadályba. Ha megértjük azt, hogy a fotográfia az egy kétdimenziós műfaj, akkor a filmkészítéskor tudatosan megértjük azt, hogy mindez, ami a fotográfiában létezik, itt is létezik a videókészítésben is, de erre még rájön két sík. Egyik a mozgás síkja, és itt megemlítem, hogy vagy a kamera mozog, ami nem az én esetem, vagy az alany mozog a képben, és a hang viszont az egy külön műfaj, az egy újabb sík, amit sajnos meg kellett tanulnom. Nem csak meg kellett tanulnom, hanem megfelelő felszerelést is kellett beszerezzek erre a célra. Mint látjátok, Rode Wireless, még nem is tudom pontosan mit vásároltam, én is utána néztem egy pár javaslatnak, megvásároltam őket, tesztelgetem, az első videóimnál akár most is még van segítség, tehát a kamera mellett, a kamera mögött van valaki, aki segítséget nyújt nekem ilyen célból, és ezek voltak a kihívások megérteni azt, hogy mindegyik technikai eszközt kell uralni. Hát mondjuk a fényről nem volt eddig problémám, mert a fényt fel tudtam helyezni, a kamerát be tudtam állítani, na de ez a hang, ez a hangvételezés, ez egy külön műfaj. És még tanulnom kell ebbe. Úgyhogy az alapoktól kell kezdeni, és mikor az alapokat megérted, akkor igazából a kreativitás majd jön később egy kicsit. Tehát én azt érzem, hogy YouTube tartalom készítésére tudom, hogy rengeteg csatorna van, rengeteg tips and tricks-et fognak nektek a YouTube-on elmondani, hogyan kezded a YouTube-ozást. Igazából kell egy olyan helység, ahol relatív csend van, kell egy olyan helység, ahol kontrollálni tudod a fényt, annak függvényében, hogy mekkora a helységed, megválasztod a lencsét, amivel vételezel, széles látószögű, vagy egy közepes látószögű, vagy egy tele látószögűvel, és ezután viszont komoly hangsúlyt kell fektetni a hangnak a rögzítésére. Tehát ezt azért egy kicsit nem lehet könnyelműen kezelni. Én azt javasolom, hogy érdemes ide jó minőségű felszerelésbe befektetni. És most felolvasom a kettes kérdést. Milyen technikai akadályokba ütköztél a videók készítéséhez és szerkesztéséhez szükséges felszerelés vagy szoftver tekintetében? Tehát milyen akadályokba ütköztem én felszerelés vagy szoftver tekintetében? Hát az előbb említettem, hogy a hang problémát megoldottam azáltal, hogy megvásároltam azt, amit javasoltak. Persze mindenki a saját zsebéhez mérten fogja ezeket a felszereléseket beszerezni, de valójában nem kell a legcsúcsabb minőséget megvenni ahhoz, hogy elinduljál. Aztán később, ahogy az igényeid is nőnek, a minőség is nő, a nézettséged is nő, akkor lehet, hogy lesz értelme komolyabb dolgokba befektetni. Viszont megtanulni filmet vágni nem volt a legkönnyebb, be kell vallanom. Tudom, a csúcs csatornákon azt mondja mindenki, hogy egyiket vagy a másikat, A vagy B, most Premiere-ről beszélek, vagy DaVinci-ről beszélek. Én most jelen pillanatban nagyon primitíven kezdtem az egészet, egy desktop verzióját használom a CapCut programnak. Jelen pillanatban még kielégíti az igényeimet, de itt is viszont meg kell tanuljam, hogy a több felvételt, amit készítettem, összevágjam, összeillesszem, hogy az áttérés megfelelő legyen. Meg kellett tanuljam azt, hogy melyik sávra hova teszem be a B-rollt, hogy montírozom be a videómba a képeket, és persze, amit egyszer megtanulod, megmutatják neked, vagy YouTube-on megtanulod, utána már könnyebben megy. Akadályt, amit még mindig jelent nekem, az, hogy lévén, hogy a videóim magyar nyelven születnek, ez a program, amit használok, ez a CapCut, nem tud magyar nyelvből automatikusan feliratot generálni.
Jó, hogy tud vietnámos, jó, hogy tud kazák nyelven, vagy román, vagy angol, vagy egyéb nyelven, magyarul még nem tud. Reméljük, hát ha ez is a közeljövőben megoldódik. Tehát ezek az akadályok, amiben ütközöm. Szerencsémre az én videóimban én nem teszek háttérzenét, nincsenek hangeffektusok ilyen szempontból, de azt vettem észre, hogy több sávra lehet építeni a videótartalmat ebben a CapCut-ban is, és elindulni egy ilyen jellegű projekthez, YouTube-ozáshoz vagy TikTokozáshoz a CapCut kezdetben nagyon elegendő. És most felolvasom a harmadik kérdést. Hogyan működik nálad a kreativitás, és miből merítesz inspirációt? Na hát, ez egy hosszabb téma lesz. Igyekszem egy kicsit összébb zsúfolni, hogy ne tartsalak itt 20-25 perceket a kamera előtt, mert elég sokat lehetne beszélni. Kezdjem azt, hogy a kreativitás nálam egy személyes folyamat. Gyanítom, mindenkinél így van. Inspirációt viszont bármiből lehet meríteni. Ne limitáld magadat, hogy te inspirációt csak fényképből, vagy egy filmből, vagy egy zeneklipből, vagy éppen zenéből, vagy festészetből merítsél. Akár a hétköznapi életből is lehet inspirációt meríteni. Előfordul, hogy járkálok valahol, meglátok egy helyszínt, meglátok egy jelenetet, és előkapom a telefont, lefotózom, mert nagyon tetszik nekem az a jelenet, az a helyszín, amit látok. És később, mikor időm engedi, nem vagyok semmilyen külső nyomás alatt, előveszem azt a képet, nézegetem, és hagyom az eszemet, hogy kitöltse azokat a helyeket, amit látok abban a jelenetben. És elképzelek oda egy fotós jellegű alkotást, hogy mit is lehetne ebben a helyszínben teremteni. Ez az egyik fajta. A másik fajta kreatív hozzáállás az, hogy nekem személyesen van egy úgynevezett mentális polcom, 2-3 polcom, és veszek egy ötletet, ami tetszik, és felhelyezem a polcra. Alkalmanként, mikor utazok, vagy vezetek, vagy zenét hallgatok, vagy éppen állok sorba a bankautomatánál, akkor leveszem az ötletet, egy kicsit megforgatom, játszom, új környezetbe helyezem, és próbálok belőle érdekesebb dolgot kihozni, mint amit láttam először. Ugyanezt a kreativitást segíti azt, hogy a Pinteresten személyes kontom alatt úgynevezett moodboardokat készítek, tehát külön folderekbe gyűjtök ötleteket, ami egy kalap alá vehető, és ott studírozom, hogy milyen fény, milyen kellék, vagy milyen kompozíciót lehetne alkotni. Persze, mivel fotográfus vagyok, a vizuális hatás az nagyon erős, de nem kizárom, hogy csak filmből, festészetből vagy képből merítsek inspirációt. Ugyancsak a kreativitásomhoz tartozik az, hogy megnézem, hogy mások mit csináltak, és megnézem, hogy ugyanazt a témát mások hogyan tálalták. És ha valami tetszik nekünk, a tudatalatti elraktározza. A tudatalatti elraktározza, és nem is gondolja az ember, mikor felszínre kerül az ötlet, és megalkotunk valamit. Így történt egy alkotásom évekkel át, vissza, amikor azt hittem, hogy egy nagyon eredeti ötletem van, megkértem a modellt, megkértem a sminkescsajt, elmentünk a helyszínre, előkészítettük a helyszínt, elég hűvös nap volt, félre kellett hajtani rengeteg lapit, újságpapírt tettem rá, hogy a föld ne legyen hideg, izolírt tettem rá, arra megint egy újságpapírt, megcsináltuk a helyszínt, és próbáltam felmászni egy fára, hogy ilyen fentről lefele fotózzak. Kiderült, hogy nem tudtam felmászni arra a fára, amire szándékoztam, és kénytelen voltam felhívni egy jó barátomat, hogy szomszéd, gyere gyorsan a kocsival, hozzáj nekem egy létrát, mert ezt a képet muszáj megcsinálnom. Ráment a 1-2 órám, 1-2-3 felvételre, hogy aztán később, miután posztoltam és nagyon büszke voltam magamra, rájöjjek, hogy ez az ötlet, amit én megvalósítottam, az igazából egy filmplakát, vagy egy filmjelenetből merült, amit én elraktároztam, mert annyira tetszett nekem. De el kellett teljen egy kis idő, amíg én ezt a dolgot felismertem. Tehát így is működhet a kreativitás. Az inspiráció az egy személyes dolog. Mindenki nyitott szemmel, nyitott lélekkel, nyitott ésszel kell járjon, és ha mi tetszik valami, azt ne csak azt mondja, hogy ez tetszik, hanem bonts egy kicsit ízekre, szedje szét, és mondja meg magának, hogy miért is tetszik neki ez a dolog. És hogyha ezt tudatosítja az, hogy mi tetszik, az agy is jobban regisztrálja. És ha jobban regisztrálja, máskor, mikor csinálunk valamit, és adott a lehetőség, és hasonlít arra a dologra, ami tetszett, sokkal reaktívabbak vagyunk, sokkal jobban ki tudjuk fejezni magunkat. Hagyjátok magatokat meginspirálni bármitől, nézzetek videókat, fogyasszatok zenét, fogyasszatok festészetet, fogyasszatok mozgóképeket, bárhonnan jöhet az inspiráció.
az is része az inspirációnak, és az is része a kreativitásnak, hogy milyen médián nőttél fel, mit fogyasztottál fiatalkorban, milyen filmeket néztél, milyen könyveket olvastál. Ezek mind benned vannak. Miért van az, hogy bizonyos idézetekre nagyon jól emlékszel? Mert ezek az idézetek annyira meghatottak téged, hogy az agyad rögzítette ezeket. És ha az agyad rögzítette ezeket, akkor ott van benned, és neked nem kerül semmi jövőbe, csak felidézd, és azt mondod, hogy hű, hogyan tudnám ebből az inspiráló helyzetből érdekesebbé tenni azt, amit szeretnék alkotni. Hát ezt a 3 kérdést sikerült felvételezni, most jövök én is egy kérdéssel felétek, mert egy kicsit dilemmában vagyok, és a kérdés az, hogy én nem azért kezdtem el, nem a kérdéssel kezdem, egyszer egy magyarázattal kezdem el. Nem azért kezdtem el YouTube-ozni, hogy ebből életstílust csináljak, vagy ebből nagyon meggazdagodjam. Nem ez a célom. Én el is mondtam a bemutatkozó videómban, hogy a tapasztalatomat szeretném megosztani veletek, segíteni szeretnék olyan kezdők, embereken, aki a fényképezőgéppel még csak most barátkozik, vagy azokon, akinek van fényképezőgépe, tudja jól kezelni, de néha ott áll, hogy nem is tudja, hogy hogyan fejezze ki magát a fényképezőgéppen a kezében. És én azt szeretném, hogy minél több emberhez eljusson ez a videóm. Persze mindenki az anyanyelvén fejezi ki magát a legjobban, de nagyon sokan visszajelezték, hogy lehet, hogy át kéne térjek angol nyelvű tartalomkészítésre. Ami igazából nem lenne egy éppen könnyű feladat, mert az én az angol nyelvtudásom egy kicsit rozsdás, de ahogy az ember csiszolja és fényezi, egyre jobb és jobbá fog válni. Ez lesz a mellékhatása. Viszont a nagy előny az, hogy az angol nyelvű videóknál a YouTube automatikusan képes feliratot generálni. Míg a magyar nyelvből ezt nem tudja megtenni. Ezért nekem magyar nyelven, mikor videókat csinálok, elég időigényes folyamat feliratozást biztosítani. Úgy magyar nyelven, úgy román nyelven, valamint angol nyelven. Mert én szeretném, hogy minél többhöz eljusson az én anyagom. Na de most, hogyha áttérnek angol nyelvre, ez volt a javaslat, akkor ezt a részt könnyebbé tenni a YouTube, és lehet, hogy sokkal több ember lenne hajlandó megnézni a tartalmamat. Ezért kérdezem én tőletek, hogy mi a ti javaslatotok? Folytassam tovább magyar nyelven? Vagy térjek át teljesen angol nyelvre? Azt nem mondjátok, hogy 2 csatornát csináljak, mert arra nem lesz fizikai időm. Tehát ilyen nem. De A vagy B, magyar nyelven folytassam tovább, vagy angol nyelven, és ha lehet, indokoljátok is meg. Aztán majd döntést hozok. Én sose kértem azt, hogy iratkozz fel a csatornámra, adjál lájkot nekem, nyomd meg azt a csengőt, hogy informálva legyél. Viszont most arra szeretnélek kérni benneteket, hogyha van egy fotós társad, van egy ismerősöd, aki küszködik a fotózással, és kellene neki egy pár bátorító szó, Báthori Zsigmondtól, oszd meg neki ezt a linket. Hadd ő is legyen része ennek a kicsi közösségnek, most már kevesen vagyunk még az elején, de hát, ha egy kicsit megnövünk, és segítsük egymást, hogy fejlődjünk, és hogy növekedjünk. Addig is kívánok mindenkinek jó fényeket, munkára fel, és találkozunk a következő videóban. Nagyon szépen köszönöm.